Üdvözlök mindenkit, én Koczi Anné, Tóth Erzsébet vagyok, okleveles ápolónő és okleveles masszőr. Varázslatos páros, mit is takar ez a mondat? Az aloe vera gél tápláló és regeneráló ereje a fermentált aloe vera géllel kombinálva alkotja a mi varázslatos párosunkat. Az aloe vera gél fermentálásának ö, sok előnye van, így több és erőteljesebb tápanyag szabadul fel benne, amik mélyebbre, sokkal mélyebbre hatolnak a bőrbe, így maximálisan ki lehet használni az aloe vera teljes potenciáját. De ne szaladjunk ennyire előre. Az LR Health and Beauty céget pontosan 40 évvel ezelőtt alapították Németországban, egy kicsi garázsban. Évtizedek alatt a cég egy több mint 1200 főt foglalkoztató nagy céggé alakult, és Európa legkorszerűbb aloe vera feldolgozó üzemével büszkélkedhet már most. Az LR-nek nagyon fontos a magas minőség biztosítása, a környezetvédelme, nem végez állatkísérleteket, és termékei parabén és kőolaj származékmentesek. Az üzemben és az ültetvényeken folyamatosan zajlanak az ellenőrzések. Ilyen ellenőrzéseket folytat például a Svájcban alapított Fresenius Intézet. A cég 1880 óta végez vizsgálatokat, ellenőrzéseket. Biztos hallottatok már róla, ez a cég a transzplantálandó szerveket, infúziókat és vérkészítményeket vizsgálja, de ellenőrzéseket folytat az LR-nél az Aloe Vera Tanács és a Német Dermateszt Intézet is. Mindezeken túl a cég nagyon aktívan támogatja a rászoruló gyerekeket a saját alapítványán keresztül. Most átadom a szót kedves munkatársamnak, Géci Ildikónak, aki 10 éve természetgyógyász, és próbál segíteni az embereknek egészségügyi kihívásait kapcsán. Köszönöm szépen a szót, és igen, ebben a videóban az új fermentált eljárással készült aloe vera termékeinket szeretnénk nektek bemutatni, amire egyébként már el is indult a szabadalmaztatás, ami azt jelenti, hogy egy rendkívül magas minőségű, igazi, exkluzív kuriózum kerülhet a fürdőszobáink polcaira. Amint látjátok, 10 féle terméket fermentált az LR. Szokták tőlünk kérdezni, hogy miért pont ezt a 10-et, és miért csak ezt a 10-et. Alapjában véve erre a válasz az, hogy ezek azok a termékek, amik hosszú ideig időznek úgymond a bőrünkön, és ezért ezeknek van igazából értelme, hiszen a fermentációval sokkal mélyebbre kerülnek a hatóanyagok a bőrünkbe, és így sokkal hatékonyabbak lesznek. Fermentációra került a krém családunk, illetve az elsősegély boxunk is, valamint 3 új termék is kifejlesztésre került, amiket szeretnék nektek bemutatni. De mindenek előtt szeretnék egy picit beszélni a fermentálásról, arról, hogy mit keres ez egy krémben, és magáról a folyamatról. Fermentálás már egy ősi tudás, amit most ugye már a kozmetikai ipar is felfedezett, és az LR innovációja, hogy bevezette ezt a bőrápolásban is. Ismerhetjük, ki ne ismerni a finom hordós káposztát, a nagymamáink készítette finomságot, már annak idején ők is fermentáltak, csak ők ezt nem fermentálásnak hívták még. Valójában a jó baktériumok dolgoznak az alapanyagokon, átalakítják azokat kisebb és értékesebb formává, és ezáltal ugye a krémekben olyan hatást tudnak elérni, ami intenzívebb hidratálást, regenerálást jelent, sokkal könnyebben, jobban felszívódnak ezek a krémek, valamint ami még szerintem nagyon fontos, hogy jobban tolerálható, tehát az érzékeny bőrűek is jobban fogják tudni használni, tehát nem fog semmiféle problémát okozni az ő bőrükön sem, ha ezeket a termékeket fogják használni. És itt láthatjátok ezen a képen az aloe vera gél, illetve a fermentált aloe vera gél hatását, illetve hatékonyságát a bőrünkben. Láthatjátok, hogy az eddigi aloe vera gélünk is már ugye a felhám alatt egészen az írha rétegig lehatolt hatóanyagilag, viszont most, hogy fermentálva lett, egészen a bőralja rétegét is érinti, tehát a felszívódása tényleg szerintem egyedülálló lesz ezáltal. Tehát röviden a bio-aloe vera gélhez enzimeket, élesztőt adtak, majd kivonták belőlük az oxigént, és ezáltal született meg a fermentált aloe vera gél, amihez hatóanyagok, gyógynövények hozzáadásával született meg az új termékcsalád, ami a Dermatológiai Intézet gyors tesztjén 5 csillagot kapott.
Ezáltal akár 176%-ban javulhat a hidratáció, rövid és hosszú távon is, 90%-a a résztvevőknek jobb tapintást, gyorsabb regenerálódást, nyugtatást és az irritált bőr esetén is javulást érzett. 95%-a a résztvevőknek sokkal simább bársonyosabb bőrérzetről számolt be is, ami nagyon fontos szerintem, hogy 50 plusz, tehát több mint 50%-uk általános bőrképjavulásról számolt be, tehát ezáltal azok is nyugodtan használhatják ezeket a termékeket, akiknek igazából nincsen semmi problémájuk, csak szeretnének szebbek, illetve ránctalanabbak, kisimultabb, feszesebb arcbőrűek lenni. Az első krém, gélkrém, emergency gélkrém, amiről szeretnék nektek beszélni, ez igazi nagyágyú lesz szerintem a nagymamáknak is, az anyukáknak is, hiszen ez egy olyan pici kis tubusban, kis applikátorral ellátott gélkrém, ami a váratlan helyzeteket fogja nagyon gyorsan orvosolni. A fermentált aloe vera mellett ugye rejsi és cserimolyó van benne, ami gyulladáscsökkentőek. Tehát vége a mesefigurás sebtapasztoknak, hisz ez a kis krém nem ragad, nem csíp, nincs szaga, nem fog lejönni, láthatatlan sebtapaszként fogja befedni a gyerkőcök vagy a sérült bőrfelületnek a sérült bőrfelületet, nyugtatja az irritált bőr, segíti a gyors gyógyulást, sebek, horzsolások esetén, csökkenti a pirosságot, a fájdalmat, a hegek kezelésére is nagyon jó. Tehát ez egy igazi, hát én nem tudom máshogy mondani, fegyver lesz majd a mi kis házi patikánkban. A következő, amit meg szeretnék nektek mutatni, szerintem ez egy hiánypótló termék, a Stretch Mark Lotion, ami aloe verát, fermentált aloe verát, seavajat, hidrolizált elasztint vitamint, B5 vitamint és allantoint tartalmaz. Igazából őt a striákra fejlesztették ki, de ugye a fogyás, hízás, a terhesség, az izomépítés, vagy ugye változókor esetén, vagy más problémák esetén a hormonváltozás is okozhatja a bőrünk nedvességének csökkenését, és a rugalmasság vesztését, ugye ezekre lett ez tulajdonképpen kifejlesztve. A benne lévő L-vitamin, ugye antioxidáns, a B5 vitaminre minden sejtünknek szüksége van, az allantóin gyulladáscsökkentő, nedvesítő, sebgyógyító, és van neki egy enyhén hámlasztó hatása is. A sejavajban az A, az E, az F vitamin található meg. Ennek összetétele hasonlít az emberi bőrt védő természetes emulzióhoz, valamint a hidrolizált elasztin, ami tulajdonképpen egy fehérje, ami picike molekulákból áll, és jobban be tud hatolni a bőrbe, hidratál is és ránctalanít is. Eredményeket is kaptunk már előre a krémről a tesztelőktől. Egy 18%-ban térfogatjavulásról, 15%-ban pigmentáció javulásról számoltak be a tesztelők, sőt, már olyan esetekben is használt a krém, ahol több mint 5 éve fennálltak a problémák, tehát a striás bőrfelületen. És az utolsó, amiről én beszélek nektek, ez az aloe vera fermentált bőrápoló szérum, ami biomandarin héjat, ami nyugtató, cserimolyót, ugye, ami gyulladáscsökkentő, és vörös algát tartalmaz, ami ugye magába vonzza a nedvességet, és meg is tartja azt, mindamellett puhítja és revitalizálja a bőrt. Ő egy igazán probléma megoldó termék, mindamellett, hogy nagyon jól hűsít, feszesíti a bőrt, gyulladást csökkent, rendszeranító hatása is van, ilyen problémákra, mint kuperózis, rozácea, ekcémás, allergiás, gyulladt bőrre van és lesz jótékony hatással. Egyébként ezt úgy használjuk, hogy reggel és este egy-két puffot bekenjük az arcunkat, tehát az érintett problémás bőrfelületet, és utána egészen nyugodtan lehet rárakni a napi szokásos rutin krémjeiket, tökéletesen fog működni. És alapjába véve szerintem az a legjobb, ha megjegyezzük azt, hogy bármilyen alapanyagot fermentálunk, annak egy szuper verzióját kapjuk, és meg fogja hálálni a bőrünk, ha fermentált bőrápoló termékeket és kozmetikumokat használunk, és visszaadnám a szót Zsóka neked. Nagyon szépen köszönöm, Ildikó. A következő termékcsalád, amit én megmutatnák nektek, az az Aloe Vera Box.
Ez a box 3 fermentált aloét tartalmazó készítményt rejt magában. Az első ilyen készítményünk, ez az Emergency Spray. Ő egy nagyon-nagyon sokoldalú spré, 83% aloe vera zselét és 12 féle gyógynövénynek a kivonatát tartalmazza. Nagyon gyorsan segítséget tud nyújtani, hogyha baj történik, úgymond sebek keletkeznek, vágás, égés, napégés, kipirosodott hajlatok, vagy ehhez hasonló dolgokra. Nagyon-nagyon jól használható. De hogyha valakinek csak csupán száraz a bőre, arra is nyugodtan rá lehet kenni, nagyon jó hidratáló hatása van. Kiválóan hat fülgyulladásra. Bele lehet fújni a fülbe, bedugni a fület, és akkor nagyon jól megnyugtatja, lehúzza a gyulladást. De bőrbetegségek esetén gombásfertőzésekre, viszérre, szemkörnyéki gyulladásokra is nagyon jól használható, viszont itt kiemelném, hogy csak a szemkörnyékére, szembe közvetlenül nem fújható bele. Hűsíti a bőrt, enyhíti a fájdalmakat, csillapítja a kipirosodott részeket a bőrön, hidratál és fertőtlenít is egyben, ez a kis univerzális sprénk. A második nagyszerű krémünk, ez a propoliszos krém, 79%-os aloe vera tartalma, és a propolis egyesülve fokozza a gyulladás csökkentő hatást. Ugye a propolisnak egy erős baktériumölő és hámgyógyító hatása van, így külsőleg használhatjuk hámsérülésekre, vágásokra, nehezen gyógyuló sebekre, gyulladt pattanások esetén. Nagyon-nagyon jól hat az olyan komoly bőrelváltozásokra, mint az ekcéma, a herpes vagy éppen a pikkely sömör. Bátran használható a kipirosodott babapopsikra, nagyon szépen lehúzza a gyulladást, vagy éppenséggel felnőtteknek, a nemi területeknek a megnyugtatására. Jön a nyár, ilyen előfordulhat. Pakolásként használhatjuk a hámló repedezett sarkunkra, könyökünkre. Nagyon sokan küzdenek berepedezett sarokkal, ami nagyon fájdalmas tud lenni, ezzel nagyon hatékonyan lehet kezelni. A tiszta propolisnak ugye kimagaslóan hatékony elemei vannak, a legfontosabb alkotó részei a flavonoidok, de nagyon sok gyulladáscsökkentő hatóanyagot is tartalmaz, ilyen a triterpén, az aminósav, az enzimek, vagy ásványi anyagok, amik a sebgyógyulást jelentősen felgyorsíthatják. Ráadásul most ezt összevegyítették a fermentált aloéval, így sokkal gyorsabban bejut a bőrbe, és hatékonyabb a mélyebb rétegekben is. A harmadik termékünk, ez az aloe vera koncentrátum, ez egy univerzális krém koncentrátum az aloe vera zseléjéből, nagyon magas, 90%-os aloe vera tartalommal egy azonnali ápoló és hísítő hatást biztosít a bőrnek, rugalmas és friss lesz tőle a bőrünk. Használhatjuk a gyulladásokra, duzzanatokra, pattanásokra, irritált bőrre, borotválkozás után, napégésnél, ficamoknál, rándulásoknál, zúzódásoknál pakolást készíthetünk belőle, vagy akár a napi szépségápolásunkhoz is használhatjuk az arckrémünk alá. Először ezt a 90%-os zselét kenjük fel, és akkor utána mehet rá a napi rutinos kis arckrémünk. Bekenhetjük vele a szemölcseinket, vagy éppenséggel aranyér kezeléséhez kupot készíthetünk belőle egy alufólia segítségével, belenyomjuk az alufóliába, összetekerjük ilyen kis kúpformára, betesszük a fagyasztóba, lefagyasztjuk, és már kész is a kiváló aranyér kúpunk. Nedvességgel látja el a fájó lábakat, és a rendszeres használata szabályozza a lábizzadást is. Ugye nagyon sok embernél elég nagy probléma ez a lábizzadás. Van, akinek nem csak hogy izzad, hanem elég erőteljes szagot árasztva izzad a lába. Ezeket nagyon jól el lehet kerülni vele, de ez is kiváló a berepedezett és kiszáradt sarokra is. Sok ember küzd korpás fejbőrgyulladással, erre is használhatjuk, naponta bemasszírozzuk, akkor normalizálja a fagyúmirigyek működését, és tárolja a nedvességet, és gyógyítólag hat a fejbőrre. Ami már most nagyon zavaró tényező, ezek a rovarcsípések, ugye kezdenek előjönni szúnyogok, bogarak, méhek, minden, és hogyha megcsíp, az nagyon tud viszketni, szúrni, fájni. Ilyen esetben naponta bekenjük vele a bőrünket, viszont megelőzéshez is kiválóan lehet használni a ruhátlan testfelületeken, bekenve a bőrt, ugyanis a rovarok nem bírják az aloe vera szagát, úgyhogy messzire el fognak kerülni bennünket. A második termékcsaládunk az arcápolásról szól, ezeknek a krémeknek
Ezek a krémek mindegyik 50% aloe tartalmaz, fermentált aloe. Az első ilyen krémünk a fermentált nappali krém, ami az aloén kívül biooliva kivonatot és szőlőmagolajat tartalmaz. Ezek nedvességgel látják el a bőrt, ezen kívül védik a külső hatásoktól, hogy ragyogó és üde maradhasson. Az éjszakai krémünk is 50% fermentált olajat tartalmaz, ami természetes hidratálást biztosít, ezen kívül van benne biooliva kivonat és olívaolaj, ezek támogatják a bőr regenerációját, így alvás közben a bőrünk megpihent, kipihent, kisimult lesz az arcbőrünk, mikor felébredünk. Ugye az arcunkon van a szemünk is, a szemkörnyéki bőr, ez egy nagyon érzékeny bőr, erre való az intenzív szemránckrémünk, az alajén kívül, a fermentált alajén kívül biooliva kivonatot és haloxil tartalmaz, ezek csökkenthetik a szemkörnyéki karikákat és kifeszesítik a bőrünket. A mai napon az utolsó a sorban az Aloe Vera Soft Skin krém, ez egy bőrkrém, ami arcra és testre is egyaránt használható. 35%-os tisztaságú aloe verával és értékes magnólia kivonattal hidratálja a bőrt, és gyorsan beszívódik anélkül, hogy zsíros nyomokat hagyna maga után. Ugye nagyon sok testápolónál az a probléma, hogyha fel is kenjük a bőrünkre, egy ilyen páncélszerű érzetet, hogy maga után zsíros és kellemetlen érzet. Bocsánat, ennél nincsen. A krém rendszeres használata során sima, egyenletes megjelenítést biztosít a bőrnek, az organikus magnólia kivonat pedig kellemes puhaságérzetet nyújt, összehúzó hatással van a bőrszövetre. A bőr szövetei összezáródnak, így visszatartják a hatóanyagot, a pórusok összeszűkülnek, és így a bőr megjelenése sokat javul, és antioxidáns hatással is rendelkezik, védelmet nyújt, nagyon jó védelmet nyújt a nap káros UV-sugárzása ellen, valamint antibakteriális és gyulladáscsökkentő hatása is van. Mai napra ennyi volt, megköszönöm kitüntető figyelmeteket, és további szép napot, szép estét kívánok nektek!